Kevesen hinnék, de elképesztően sok olyan esemény zajlott le a történelemben, aminek meghatározó, esetleg központi alakja egy egészen abszurd, vagy mai szemmel nézve kifejezetten nevetséges indok volt. És bizony, a hatalmi gőg, vagy pusztán egy-egy véletlen incidens képes volt úgy alakítani az emberiség történetét, hogy az hatással legyen a jelenünkre. Ebben a videóban most ilyen hihetetlen és bizarr háborúk történetét gyűjtöttem nektek össze. Tartsatok velem! A tölgyfavödör háború. A harc két észak-olaszországi városállam, Modena és Bologna között zajlott. A legenda szerint a tölgyfavödörért vívott háború 1325-ben tört ki, amikor egy csoport modenai katona lerohant a Bolognát, és az elrabolt zsákmányt egy tölgyfából készült vödörbe tették. Hogy egy kis sót is dörzsöljenek a sebbe, a modenaiak büszkén kiállították a vödröt a dicsőséges roham emlékére. Ez a lépés annyira felbőszítette a bolonyaiakat, hogy harcba hívták a hadsereget, és Modena ellen vonultak, hogy visszaszerezzék a vödröt, így gyógyítva be a büszkeségükön ejtett sebet. Valószínű, hogy a vödör elrablása önmagában nem korbácsolt volna fel ilyen mély indulatokat. Már régebb óta húzódott a viszály két szemben álló frakció, a pápát támogató guelfek és a császárbarát gibellinek között. A konfliktusok éveken át húzódtak a gibellineket támogató modenaiak és a guelfek mellett harcoló bolonyaiak között. A vödörrablás csak az utolsó csepp volt a pohárban. A modenaiak rohama után több mint 30 000 guelf gyalogos és 2000 lovag indult Modena ellen, a sereget maga 22. János pápa vezette. Bár a pápa ma már elképzelhetetlen lenne hadvezérként, a középkorban ez nem volt szokatlan. Ez a sereg indult a modenaiak gyengébb serege ellen, ami csupán 5000 gyalogosból és 2000 lovasból állt. A csapatok Zappolino közelében találkoztak november 15-én. Bár hatszoros túlerő ellen kellett védekezniük, a modenaiak 2 órán át tartották magukat. Egészen addig, amíg a bolonyaiak meg nem elégelték a harcot, és vissza nem vonultak. A modenai sereg egészen a város kapujáig üldözte őket, harsányan gúnyolódva a legyőzött ellenségen. Az összecsapás komoly politikai vereséget jelentett a pápaságnak és a guelfeknek egyaránt. A történelem leghíresebb vödrét Modena városában állították ki, és egészen a 20. századig megtekinthető volt. A cukrászda háború. 1838-as úgynevezett cukrászda háborút, azaz a rövid, de mulatságosnak is nevezhető incidenst egy mexikói francia cukrász kirablása váltotta ki. A háborút Lajos Fülöp, a hazájában is sokat gúnyolt polgárkirály indította a két ország közötti pénzügyi tartozások miatti viták okán, amelyhez más ürügyet nem tudott találni. A csata Franciaország és Mexikó közti civakodásból nőtte ki magát, amikor egy francia cukrász kártérítést követelt az elvesztett vagyonáért cserébe. A Remontel nevű cukrászdát a mexikói katonák és tisztek 1828-ban fosztották ki. Mexikó függetlenségének kikiáltása utáni években ugyanis puccsok és zavargások robbantak ki, amikor a vandállázadók külföldi ingatlanokat támadtak meg és raboltak ki. A mexikói kormány persze nem fizetett kártérítést, ezért a francia tulajdonosok nagy része saját hazája kormányánál próbált igazságszolgáltatást kérni. A Remontel tulajdonosa 1838-ban élt panasszal Párizsban. Lajos Fülöp követelése a következőképpen hangzott. 10 évi kamatot is felszámítva, Mexikó fizessen 600 000 pészó, akkori értéknek megfelelően 3 millió francia frank kártérítést, mert ellenkező esetben a franciák fegyverrel lépnek fel. A mexikóiak ezt természetesen visszautasították, mire a polgárkirály utasítást adott Charles Baudouin admirálisnak, hogy hajózzon be a Yucatán partjaihoz fekvő kikötőkbe, és ott vegye tűz alá a San Juan de Ulúa erődöt, illetve Veracruz kikötőjét. A franciák gyors győzelmet arattak, és a mexikóiak végül angol közreműködésre 30 napon belül kifizették a 600 000 pészót, további 200 000 pészót pedig kompenzáció gyanánt. Bár a franciák elhagyták az országot, a külpolitikai kudarc Texas kiválása után újabb békétlenséget eredményezett. Ez vezetett a küszöbön álló mexikói-amerikai háborúhoz, majd a külföldi hitelek fizetésének sikertelensége miatt Franciaország hamarosan újból támadásba lendült. Ma a hajdan kirabolt cukrászda helyén étterem áll Mexikóvárosban.